Azt, hogy addig járakolsz jó a kútra, amíg be nem lövik. Persze, a türelem tornaterem. Hát tudod, Combine már az örök búzamezőkön kaszálgat. Hát hiába. Csak addig nyújtózkodj, ameddig a tarkód ér. De így legalább majd végre megtanulhatod, hogy kicsi a bors, de szar az íze! Jobb kétszer pofára esni, mint egyszer mellé. Úgyhogy itt az időrelé ébresztő. Kikorán kell, nagyokat nyel. Hát ennek már eső után köpönyek. Te bunkó vagy vajudás? Trigonometria, te nem látod? A fától a vektort. Vajudás szóviccei pedig egyszerűen szarok. Senki sem ért meg. Aki másnak vermetás, szemét rohadt vajudás! Ha!